A robotos hegesztés csak annak opció, akinek nagy szériás gyártásra van, vagy elég egyszerű darabjai egy kobottal is meg lehessen hegeszteni őket. Ez az állítás néhány éve még helytálló volt, de azóta rengeteget fejlődött a technológia. A modern, offline programozás már lehetővé teszi, hogy változatos típusú, kis szériás termékeket is gazdaságosan gyártsunk robottal. És itt nem a hagyományos, virtuális ikercellás megoldásra gondolok, ahol a programozás minden lépését ugyanúgy manuálisan kell elvégezni, hanem egy modern, mai szoftverre, ami kiveszi a programozó kezéből a munkát. Egy mai rendszer ennél már jóval többet tud. Automatikus funkciókkal, gyorsabb betanítással és minimális emberi beavatkozással lehet robotprogramokat elkészíteni vele. Ebben a rövid videóban meg fogjuk mutatni a jelenleg elérhető opciókat, ami az online programozás a robotnál távvezérlővel, egy kollaboratív robot kézzel vezetett betanítása, vagy egy offline robotprogramozó rendszer, ami automatikusan generálja a munkapályákat. Egy standard munkadarabon mind a 3 eljárást be fogjuk mutatni, kipróbáljuk, a végén pedig összehasonlítjuk a programozási időket és az elérhető ciklusidőket. Tartsatok velünk! Ez a klasszikus módszer, a robotot helyszínen távvezérlővel programozzuk. A mozgáspályát pontról pontra kell felvenni, különböző koordinátorrendszerek mentén. A pontok közti mozgástípusokat pedig külön kell beállítani a vezérlőn. A szakaszos és többsoros varratok helyét, kiosztását és méretét is manuálisan kell megadni. Vagy feljelöljük előre a munkadarabon, vagy kiszámítjuk a TCP koordinátorrendszerben való elmozdulását. Ez a legidőigényesebb programozási módszer, és csak úgy valósítható meg, ha a robotot kivesszük a termelésből. Nagy szériák és közepes szériák esetén megtérülő, de kis darabszámnál nem hatékony. A kobotok betanítása szintén pontról pontra történik, de itt a kar kézzel mozgatható, a mozgások pedig egy egyszerű idővonalon ikonokkal rögzíthetők. Ez gyorsabb és intuitívabb, nem igényel mély programozási tudást. Ideális az egyszerű, jó hozzáférésű munkadarabokhoz, pár varrattal kis, akár 10-20 darabos gyártási volumenre. Remek opció. Viszont a kobotok kialakítása miatt a komplex mozgások nehezen megvalósíthatók. Például egy teljes körvarratnál könnyű szingularitásra vagy tengelyhatára futni a robotkarral. A külső kábelezés pedig csökkenti a kar szabad mozgástartományát és a munkakábel élettartamát is. A sebesség is korlátozott. Kollaboratív módban maximum 1000 mm/másodperccel tud mozogni a robotkar, míg high-speed módban is maximum 2000-rel. Ez körülbelül a fele egy ipari robotének. A munkatér kibővítése utazópályával vagy forgatóval nehezen megoldható a kollaboratív működés biztonsági követelmények betartása mellett. Mindezek mellett a kobot betanítás hasonló hátrányokat is hordoz, mint a kézi vezérlős programozás, ami pedig az, hogy az időigényes, és a robotkart ugyanúgy ki kell venni a gyártásból hozzá. Ez a legmodernebb megközelítés, ahol a robotprogramozás a termelés megállása nélkül akár egy külső irodában is elvégezhető. De miben nyújt többet pontosan? Automatikus varrat helyfelismerés a CAD modell alapján. Automatikusan generálja a robotmozgásokat, figyelembe véve a szingularitást, az ütközéseket, illetve a tengelylimiteket is. Automatikusan létrehozza a keresőmozgásokat, például az érintéses varratkeresést vagy a lézeres keresést, pozícióhiba kiküszöbölésére. A használatukhoz mindössze pár óra tréning elegendő. Nincs szükség programozói tudásra. És ami jelenleg a legfontosabb, olyan mértékben képes gyorsítani a programkészítést, hogy megtérülővé teszi a robotos beruházást. A szoftver nem csak felismeri a varrathelyeket, hanem társítja az ideális pisztolytartást és az ideális hegesztési pozíciót is. Ha pedig ez nem megvalósítható, a program automatikusan eltér tőle megadott határértékeken belül. A varratok mentén a pályaoptimalizálás automatikusan történik a munkadarab és a termék elkerülésével. A varratok közötti gyorsmeneti mozgásokat is ütközésmentesen generálja, és a varrat sorrendet pedig automatikusan generálja megadott szempontok alapján. Az elkészült program egyben átemelhető a robotra. Attól függően, milyen pontos az előgyártmány, és hogy szériagyártásról vagy egyedi darabról van szó, korrigálni kellhet. Vagy egyszer végignézzük a pontokat, és finom hangoljuk a pozíciókat, vagy
automatikus varratkeresést iktatunk be a programozás során. Ez a módszer nem csak gyorsabb, hatékonyabb, hanem lehetővé teszi, hogy kis szériás, változatos termékeket is gazdaságosan gyárthassunk robotos hegesztőrendszereken. Ebből jól látszik, hogy egy ilyen kevés varratos termék esetében is a harmadára tudtuk csökkenteni a programozási időt az automatizált offline rendszerrel az online programozáshoz képest. Amennyiben belegondol az ember, az belátható, hogy egy olyan terméknél, ami sokkal több varratot tartalmaz, ez az arány többszöröse is lehet az itt elértnek. Emellett pedig még fontos megemlíteni, hogy az is látható, hogy a kollaboratív robot és az ipari robotnak a ciklusidőben megjelenik a sebességkülönbsége. Jól látható ezek alapján, hogy egy modern, offline programozó rendszernek köszönhetően már egyedi vagy kis szériás termékek gyártása is megvalósítható robotos rendszereken belátható megtérülés mellett. A leginkább érintettebb szegmensek, azaz egyedi gépgyártás, az acélszerkezetgyártás, az építőipari gyártás, földmunkagépek gyártása és a mezőgazdasági gépek és felépítmények gyártása. Te is ezekben az érintett gyártószegmensekben próbálsz, hogy szeretnél automatizálni. Keresd fel minket bátran! Amennyiben minden feltétel adott, nagyon szívesen tartunk neked egy személyes demót. Itt a bemutató termünkben, a saját robotcelláinkon és akár a te termékeden is. Itt személyesen megtapasztalhatod, hogyan működik egy ilyen megoldás a gyakorlatban.